Nem nagyon van viszonyítási alap, hogy milyen magasan van. Egy kicsit sokat kap. De már nem tudok majd állítani. Most nem tudod, hogy hol már is. Nem, majd Pisti mindjárt elkezd aggódni, hogy hol le. A legelső az még nem magasra felment. Aha. Kéne van kis 6 voltos áramforrás, és akkor mehetne a logger. Futás, futás, futás! Nem sok félmozdás van. Szép. Kézbe! Én Stefet is próbáltam motiválni. Ugye nehezebb annyi utast összeszervezni, meg azt... Amíg én lehozom arra vissza, az úgy nem olyan faka. Náluk összejönne. Mindegy, mikor majd lesz. Azért nem akartam, mert ugye ez hivatalosan nem volt ökölön, csak most van egy hétig. És most azért nem csinálok a típust, hogy majd jövőre repülök vele kalóztán is még. A vetek az állnak. Pesten is páran jelezték, hogy ők jönnének úgy. De nem tudom, most aki ilyen repülős ember, az általában kétüléses géppel jobban jár, mert ugye lehet fotózni, lehet vezetni mindent, és a hátulat ilyen kis ülékek vannak. Hely, ez most még jobb magasságot ért el. Ezt bejáratolni a motit. Jövő héten pont ezért van, akkor van. Az is most lett? Ah, szombaton van. Igen? Igen? Aztán, hogy igen, aztán a 8-án.